Szia chat! Hello! Sziasztok! Hogy vagytok? Itt vagyunk megint egy PUBG streambe. Köszöntök mindenkit. Köszönöm szépen, hogy velem vagytok ma este. Már 8 óra volt, szóval tényleg nagyon szépen köszönöm. És velem töltét. Illetve a ganggel, akik már várnak Discordon. Szóval most beköszönünk neki. Hogy van? Gang. Sziasztok! Hello! Hello. Sziasztok! Hogy vagytok? Nagyon jól vagyunk. Rég beszélgettünk egymást. Ez igaz? És van egy újonc, aki még nem streamelt velünk. Itt a Gilbert. Szia Poci, Ajaj, Szia, Poci, csókolom. Szép jó napot kívánok. Na jó van. PUBG-zni szeretnétek? Aha, mehet Persze, szerintem a mehet a PUBG. PUBG. Aha, szerintem mehet a PUBG. Valorant? Aha, szerintem amúgy mehet. Hát, Valorant nem. szerintem menjen a PUBG. Jól van. Akkor joinolok be a csapatotokba. Jól van. Ja, hogy meccsbe vagytok. Ja? Jól van. Szia chat! Hogy vagytok? Hatalmas, szia Mate, hello, gang, hello srácok. Hi Sziasztok, hello! Gang. Köszöntek. Szevasz. Legjobb streamert kell nézni. Ez ennyi, azt a kurva 8-as skóp, tessék. Én is ezt találtam most. Miért spamelik a csetet, tesó? Hát, ez a kérésem. Spameljétek nyugodtan. Ja, jó. Jöhet a Pox spam, a Pepega, Pepega. minden. Csak nyugodtan. 6 néző van, jön a Vác, a PUBG. Az egyik én vagyok, tesó, nyugi. Nem mondjál már ilyeneket. Nem viccelek. Hoppá, ez Vac akart lenni. Ja igen, mert Vác. Látom le. Sziasztok, többi 6 néz. Remélem jól telik a testét. Hát igen. És gang, nektek milyen volt a hétvégétek? Nagyon zsír királyság volt. Jobb nem is lehetett volna. Csilles volt, csilles. Pihenős. Oliver, neked milyen? Nekem is nagyon jó volt. És neked milyen volt, Máté? Hát nekem, képzeljétek el, nagyon rossz volt. Na De miért? tesó, láttál egy jó filmet. Nagyon jó volt egyébként a hétvégén, mert láttam egy kurva jó Mi filmet. van? Hát azt akartam mondani, hogy rossz volt, mert kikapott. De aztán emlékeztettél rá, hogy néztem. Szívesen. Mi lenne veled nélkülem, Máté? Nekem nagyon jó volt a hétvégén, mivel megnéztem. A 28 évvel később Csonttemplom filmet, amiről lesz elemzés a YouTube csatornámon, Woo! Poxpel chatre! mert már az is van, ugye, jaj, belütöttem a mikrofonba. Szóval most már az is van YouTube csatorna, ahol felkerülnek a vodok, meg készülnek rá speciális tartalmak. OnlyFans-em is lassan lesz, hát még nem sikerült regisztrálnom. De poénos ez a Máté. Donétett neki. Igen, és lehet donételni is, ugye, ha szeretnétek. Ha tehetném, én a helyetekből biztos donételnek neki. Így van, Cox, vagy megmondja. Tesi. Szóval itt nekem van egy olyanom a Twitch-en, hogy névjegy. Tehát van egy olyan, hogy Insta, támogatás. Ha rányomtok, hogy Kocsi. rányomtok, hogy támogatás, akkor tudtok engem támogatni. Ami nagyon sokat jelentene nekem, És hiszen... nem kell painkiller? Bocsánat, Van. oda pofázok, Máté. Mennyi kell? Nem, hogy neked kell. Ja, nem, van. Max HP-d, azt látod. Bocs már. Szóval, hogyha szeretnétek támogatni, akkor meg tudjátok ezt tenni a Twitch fiókomon, hiszen ott van egy olyan, hogy egy támogatás, és egy szívecske.
Szóval nagyon szépen megköszönöm, hogy esetleg támogattok. Hiszen szeretnék ezzel foglalkozni. De is. Szeretnék filmrendező lenni, de majd a YouTube csatornámon bővebben hallatok erről. Na jól van, és visszamegyünk a Genkhez, most tesséket ítettem. Na jól van. Megvagytok már a meccsel? Na jó van, kapd be a pöcsimet. Ott mennek autóval. Érted, azt én meg bocsánatot kérek, hogy belepofázok. Ja, ne arra, mi nem hallottam. Mert És még kicsit szórakoztatod a nézőket, mert nem vagyunk kész. Jó. Akkor majd jövök. Attila, Na itt vagyunk újra chat, megint csak ti meg én vagyunk. 8-an vagyunk. Te halk vagy, meg a gang hangos. Szia chat, szia hülye ágyból, szia gang, szia hákornál. Sziasztok, sziasztok, sziasztok! Te halk vagy? Tényleg halk vagyok? Most ez jó lenne, hogyha leírnátok. Szia Mate, sziasztok, szólj Botinak, hogy ne beszélni. Szia Mici. Rendben, meg fogom ezt tenni. Most azonnal. Boti, Hát jó, nem láttál, de... Na mi van? volt a Mici, hogy ne beszélj ilyen csúnyán. Tényleg mennyire igaza van. ajaj, Bocsánat, szerelmem, bocsánat. Jó van. Szóltam. Te miről vagy szó, miről fogsz beszélni YouTube-on majd? Voltam a hétvégén moziba, és megnéztem a 28 évvel később Csonttemplom filmet. Nagyon-nagyon tetszett. Nem vagyok halk, bazd meg, hangos is fel magadat. Lejjebb halkítom. Törő az egész. Minden esetre én ennél hangosabb nem tudok már. Max, hogyha hangosan beszélek, de azt meg nem akarok, mert... Szóval... Tényleg, klippeljétek ki, légy szíves, mert jó jelen. Szóval, a Csonttemplom című filmet néztem meg, és erről fogok egy filmelemzést csinálni a YouTube-on. Elérhető lesz a YouTube csatornámon, vagy a névjegyemnél itt a Twitch-en. Nézzétek meg, a héten szerintem videó. Na menjünk vissza a Genkhez meg. Na hello, sziasztok! Szavasz. Rég beszéltünk. Rég. Hányan élnek? Mi 47-en. Oszt. Kissik a kamera. Máté, alaphiba. De kurvára nem késik a kamera. Meg van bolondulva a Hákornál geci, mert senki más nem szólt be miatta, csak ő. Ha majd más is beszól, akkor majd lehet, hogy megnézem. Tényleg így van. Honnan a préből lőnek, tessék? Azt szerintem ott lent valahol. Tök közelről hallom. Igen, Akkor itt. nem. Itt valahol a sárgán. Itt van fölöttünk a taga izével. Repcsivel. Rálőjek? Ha, lőjél. Jött szó, üdv a Most csetel. elárultuk a pozzinkat. Hát ezt szerintem láttam már alapból is. Jelenti biztosan. Hát nem neki, hanem másoknak. Hákornál tényleg pont fog kapni. 11 néző van, sziasztok! Sziasztok, PUBG-zni. Csak a köcsög barátai nem tudják abba hagyni a játékot. Igen. Innen letartjuk a játékosokat, gyere. Várunk, hogy a gang többi tagja játsza a Látom a meccs. te, hogy beágyaztál egy kicsikét. Be. Hogy onnan jönni kell. Már figyelsz a izé háttérre is, Mate? Hát nem szabad rendezetlen Nagyon háttérre ügyes lenni. vagy. Nagyon ügyes vagy. Büszke vagyok rád. Ez nem egy szponzorált tartalom, még elkezdenétek megint nyomni. Senki se szponzorál. De ti szponzorálhatok engem, hogyha támogattok engem.
feliratkoztak a YouTube csatornámra, és bekövettek Instagramon. Itt vannak, történik? itt vannak, tecsikém, itt vannak. Hol? Itt fenn a dombon. De nem látom Minden. őket. Akkor a Csak hallom. világ. Nagyon rossz platsz ebből lőni. Ki kellene jönni. Hogy vagytok, chat? Hogy vagytok? Nem tett háttér, what ez a... Ott megy, jelöltem. Geci, Sárgán. a fasz. Örülök neki, hogy Ott megy Akkor Guinness milyen a útba. figyelem, Guinness útba. Hogy azt kívánom, hogy Sárgán. élj át a lépcsős élményt. hallja. Egyetlen nem látom. Hallottátok tudom. Pocolyot szót? Beszéltek a kocsiba. Hát, tudom. Hogy hallanak Szálltak a engem. kocsiba? Hallottátok Aha. Pocolyot szót? Nem. Kornél, OCD-d van? Akkor nem tudom. Menjünk beljebb. Hallottam a Pocolyot szót. Hallotta? Mert mi történt a lépcsőn? Rácok. Ezt nem akarod te elmesélni? Nem. Én el tudom mesélni. Ott Én voltam. nem szeretném. Ott egy kocsi. Így publikus. Tisztán emlékszem. Leestem a elbotlottam, mert éppen mentünk az operába Budapestre, iskolával, és mentem le a lépcsőn, és ugye esett a hó, megfagyott Ezt a kamugépet, amúgy ezt a kamugépet. megfagyott a Ja, víz na jó. a lépcsőn, Ott és izé. mentem le a lépcsőn, és elcsúsztam. Végül is ez nem ősszel volt amúgy, de mindegy. Nem, ez most volt egy hete, kb. Ja, jó. És leestem a lépcsőről, mert megcsúsztam. Hát egy grafikus kifizetted már? Fizetted már? Jó a kérdés. Samuel Jackson-t kifizetted Az a már? helyzet, hogy a grafikusom nem készíti el, amit kértem tőle, tehát nem csak nem fizetném Ránézzünk a ki, dropra, tesi. nem ezt se Jobbra. kapom azt, ami kell. Dropra. Ja, ez a baj, szerintem azt nézik. Itt Mix Davesz nem láttam senkit, hogy ezek az egy nagy hazugság. Sőt, igazából csak, Krotány be a körbe. csak vicc. Ja, én is ezt Kaptam. mondom. Jó, ez elég open. És te hogy vagy, Tip Mix Davesz? Illetve a többiek, akik... Vigyázz, mert jobbra itt durogtattak. Hát én mit gondolsz, Szoboszlai kiadjad bűnt? Tényleg a szóval is akartam hozni. Mikor volt az? Szia Mate, mi a helyzet? Szombaton? Toxic Barney írt. Szia Mate, mi a Ez helyzet? tegnap, nem? Szia, Ibi. Mit gondolok Szoboszlai? Tegnap volt így. Hát, Szoboszlai Dominik egy remek játékos. Egy Liverpoolba egy olyan meghatározó játékos, aki legutóbb talán Steven Gerrard volt, hogy egy borzalmasan rossz szezonba ő tudja hozni azt, amit senki más nem tud. És egy csodálatos játékos Szoboszlai Dominik, és benne van a játékában, hogy néha hibázik. Tegnap ez megtörtént, meg tegnap előtt, vagy nem, csütörtökön is megtörtént az FA kupába. Hú, az de gáz volt. Azt a kurva. Hát igen. Szóval ilyenek vannak. Van, hogy ilyen történik. Kiadott büntető, Mo Salahnak is volt kiadott büntetője. Steven Gerrardnak is volt. Mo Salah... Leműtölöd magad, Matelici. Tessék? Persze. Szóval Steven Gerrardnak is kiadott büntetője, Mo Salahnak volt. Előfordul, hogy egyszer nem jön. Nem jön jól ki a lépés. Felé rúgod a bűnt. Kapufára rúgod. Ilyen megtörténik.
Ez a futball szerencséről is volt taktikai elemek. Mert egy gömbölyű labdával játsszák, és kevés az, hogy gólt rúgnak. Mit gondolsz arra, hogy a United elverte a City? Hát én ennek nagyon örültem, azért, mert alapvetően a Manchester United nagyon rossz formában van, és nagyon formában is volt, és mindig abban van. Illetve kirúgták az edzőjét, ugye Ruben Amorimot. Jött egy volt játékos legenda, Michael Carrick, és jól játszottak, tehát élveztem nézni a meccset. Viszont úgy látom, hogy vége van a meccsnek. Ez kezdhetek? Aha. Megyünk a gamebe. Hajrá Szabó, hajrá Fradi. Így van. Most mindjárt behúgyozok most, hogy elkezdünk játszani. Jaj, csörög a telefonom. Ha te... Beszélj már kicsit nekem a filmről. Mert engem érdekel, hogy milyen volt. Érdekel, hogy milyen volt a film? Ah, Hát ezt héten valamikor megláthatod a YouTube csatornámon, hogy mit gondolok a filmről. Szerintem milyen is a film. Hülye ágyból csatornám. Na egyébként elmondom. nagyon szuper. Nagyon jó volt a film. Csak röviden. Jó volt a film. A Igazából, többi részhez képest fasza? hát Hozzá? sokkal jobb volt, mint a 28 évvel később. Tavaly jött ki. Már sokkal jobb volt. A, 28 És a- héttel később? nem, 28 évvel később. Nem azt nézted most meg? Nem, 28 évvel később Csonttempl. Ja. A második része későbbnek. Mert van a 28 nappal később. Az Cillian Murphy is. Ide utálom ezt a pályát, amúgy basz meg. Annyira nem. Tehát az új film sokkal jobb lett. A néma nekem a játék szólt. Hova menjünk? Hattesre. Új a design, vagy más a játék? Kaptam a chatten megint egy 6-7-t. Meg egy 13-at is. Oliver, ezt hogy kell jól mondani? Micsodát? 13. 13! Ideugrunk. Na, Kamba. Ja, Kamba? Azt a kurva. Még oda. Haragudjatok, ha esetleg nem lehetett olvasni közben, de... Az előző stream. Az meg ezt Sehogy. elhiszed, az Oliver megint ide jön, geci. Azt vettem észre. Gyengébben jár. Fókuszál. Anyagolni fogod őket, inkább csak azt mondjad. Nem, mert Ezen vitáztunk az Oliverrel, hogy milyen orderbe kell megnézni a Star Wars-okat, szerinted? szerintem... De most az előbb hallottatok engem? De hát, Történt. Nem hallottam. Jó. hát mindegy. Én szerintem úgy kell, ahogy mondtam, de... Hogy mondtad, Oliver? Hát úgy, hogy először azt kell megnézni, amelyik legelőször jött ki, tehát a 1977-be. Azt kell megnézni először. Nem.
Szerintem se. De amúgy chat, minden oké? Okay? Mert 16 kijött. néző. Ez nem séma. Chat, hallatok? Igen, engem azt gondoltak. Jó, hallatok. Beszartam. Szóval szerintem úgy kell megnézni, hogy először a baljós árnyakat. Az a 99-es? Igen. Utána a klónok támad. Mi van? De miért? Köszönjük. Mindegy, nem Azért, szorok mert, bele. mert úgy indul. Érted? De Oliver, te miért azt mondod, hogy úgy kell megnézni, hogy kijöttek? Hát azért, mert aki na erre, hogy magyarázzam el. Tehát a nézők is úgy látták, érted? Tehát nekik nem volt lehetőségük megnézni a 99-es verziót 77-be. Igen. Tehát ezt direkt így találták ki. De nem, ez azért van, mert ugye kijött az első Igen, pár tudom, hogy rész. miért van, és sikert aratott, ezért megcsinálták először az előzmény Ja. részét, de nem tudom. Szerintem... Szóval, ha a sztori előre haladtát nézzük, akkor úgy érdemes megnézni. Szerintem Igen, de az először ilyen- előzmény. Az ilyen titkok, meg az ilyen izgalmak szerintem úgy izgalmasak, hogyha úgy nézed, ahogy azok is nézték, akik először látták őket, értitek? Uh-huh. Tehát te például nem tudtad, hogy az Anakin Skywalker ez a Darth Ja, Vader, és ja. az utolsó részről Hát igen. jött el. Igen, és most gondold el, hogy aki meg tudja, aznak meg ez már nem izgalmas. Végül is. Hát nekem az Ez- a bajom, ez hogy én nagyon szivárgás megnézném pontos. úgy a Star Wars, hogy fingom sincs az egészről. Ez olyan kibaszott jó lenne, hogy Megértem semmit nem azt. tudok róla. Ezt is megértem. Amúgy az előbb lehalt a Twitch, annyian néztek engem. Új. Lehalt a Twitch. Aha. Nem És igaz, ha találsz egy mert M4-et, szóval azt nekem légy szíves. Aha. Akkor szóljatok, hogy találtatok 556-osat. Hát Budain akkor nem fogok, mert nekem is az kell. Ezt akartam mondani. Itt egy mini. A Mizu chat, minden oké? Minden oké, most előbb picit megijedtem. Egy pox spamet a chaten, hogyha minden oké. Mondjuk én a baljós árnyakat. Az melyik? Az az egy. Amit ti is néztetek. Még a kicsi Ah. az Anakin. Én legelőször, amikor először végignéztem, amikor kis töki voltam, akkor én a 77-estől kezdtem. Szóval úgy, ahogy kijött. Úgy lehet, hogy én a Jedi visszatláttam a hatodikot. Na Aztán mindegy. moziban láttam a 7-est. Ennyi. De az már szar, nem? Hát a 7-es az még talán elfogóbb. A 8-as az nekem az egyik kedvenc. Tényleg. Az mindenki fikázza, de nem az film lett. Itt egy M4. Pont most ebbe a pillanatban találtam egy Scar, de köszönöm, hogy szóltál. Nem 4. Chat, nektek mi a véleményetek a Star Warsról? Itt az M4-es. Nem olyan egy rápörögtem, ember. mit szíve. Itt van rajtam egy team. Jövök. Én is itt. Az innen lőnek a izéból. Városból, ahol vagyunk, a Matéval. Attila szerint a szitek bosszúja a legjobb. Ez melyik? Az a harmadik. Mivel az Anakin Darth Vader. Amúgy az nekem is azt tetszett a legjobban amúgy. Ott van a fa mögött. Tudtok jelölni? Jó. De amúgy az egész Star Wars Még ott van a smoke-ba. Van 556-os pot. Már 184 van, de köszönöm. Ez nem biztos, hogy elég, de most
Úgy elég lesz. Ott vannak a smoke-ba. Csak a smoke-ba vannak már, tesikém? A kő mögött. Kérdés, hogy melyik híresebb franchise-a? Star Wars vagy a Harry Potter? Én a Harry Potterből egy részt se láttam, képzeljétek el. Mind a kettőt imádom, de mind a Szép. kettőt imádom, de szerintem egyébként a Star Wars az híresebb. Cornél Egy nagy szkópot kérhettek, hogyha valaki talál, légy. azt írja, hogy nagy Ez hiba. már meghalt. Nem. Nagy hiba, hogy nem láttad még a Harry Potter. Armor scope. Ezt kiírja. Cornél. Majd egyszer megnézem, itt nagyon sok 556 van, de nincs nagy scope. Arra jövök. Ti melyiket szeretitek jobban, a Star Wars-ot vagy a Harry Potter? Amúgy biztos Harry Potter is geci Egy jó. 4-es scope egyébként. Itt is Scar. Ezt megkaphatom? 4-es scope-ot? Aha. Már felvetted, nem? Aha. Én egy Harry Potter könyvet Thank you. olvastam. Kettőbe meg beleolvastam. Kurva jó voltak. A filmet láttad? Én? Filmeket. Te persze. Per, És imádom neked még. melyik áll közelebb a szívedhez? Star Wars, ugye? Hell yes. Itt egy 6-os scope. Kaphatom. Kell neked? Köszönöm. Aha. Itt volt random egy. Itt vagyok. Én Azt a vagyok. kurva 9 painkiller van nálam, geci. Hol? Kidobtam. Ja, Random köszi. ott volt az imba. Talán a Star Wars egy kicsit... Aha, de azt én is ezt mondanám, felvetted előlem. Te kis kurva. Nem. Akkor odaadtam volna, nekem alapból hat. Szóval Attilának is közelebb áll a szívét a Star Wars. Többiek a Ezt chaten? akartam már kérdezni. Többiek a chaten? Hogy van? Az meg én is találnék meg nagyobb szkópot. Itt is teli van 556-tal a ház. Kell Fullon valakinek. a táskám. Ha láttok valami ízét. Nagyobb táskát, 3-ast vagy. Igazából 3-ast, akkor szóljatok meg. Van nálatok first aid? Nálam van. Zsíp. Nem, van 8. Azt a kurva! Akkor majd tőled fogok kérni, hogyha bedől. Úgyse ad. Nem kicsáját. Tőle aztán kérhetsz. Az utolsót odaadtam neked, te kurva. Nem tudom. Szóval egyébként Azért, mert már Ati. akkor mindannyian hisztisztünk. kérdésedre válaszolva, a 28 Kinek a kérdésére? neked, Mit 28, kérdeztem? 28 évvel később milyen Ja? Igen? nagyon jó volt. Én alapvetően szeretem azokat a filmeket, per sorozatokat. Ilyen vallással foglalkozom. Aha. Ez nagyon jaj, voice crack. Apa, voice crack. Szóval ez nagyon durván foglalkozik a vallással. Fanatizmusra. Hát egy zombis. Testben van. Én amúgy nem szeretem a zombis filmeket, de nem volt szar az A izé. zombisokat én sem 28 nap. szeretem. Láttam a Micivel egy ilyen indiai, valami Elixir, vagy mi a faszom a címe? Hát én ennyire szar filmet még szerintem nem is láttam, mint az. Szerintem politikai metafora volt film. Volt benne politikai a szúrás is, de alapvetően ez inkább a vallások. Hát ebbe elférünk négyen, jó. Hát ide menjünk át, Fanatizmustól. srácok. Hát igen, kocsival menjünk át. Várjatok, mert meg bejöttem ide izélni. Várjatok meg. De Bejöttem egyébként nem tudok lutymázni. beszállni. Hát ez kétszemélyes. 3. Kétszemélyes. 3 tesó. Szia, Bati, majd beszélünk. Három személyes? Nem Majd basszatok már. beszélünk. Keresünk Fel tudsz állni a tetejére? Állj Menjetek meg, már állj a meg, faszomba, állj meg, ember. állj meg, állj meg. Fel tudsz Nem, állni a mert tetejére? le fog esni. Nem állok Ja. fel tetére, mert elbasztok. Menjünk a gecibe, Bati. Menjetek csak az autóval. De most akkor lesz... Fejbe. Én kiszálltam. Mindenki követi a Trumpot ugyanúgy, mint a filmben a sátánt, aki ugye az ördög Kilő?
Az Férje nem olyan szorosban. jó. Én nem én lőttem. Lőttek ránk. Tér rám. Nem tudom honni. Mate azt mondta, menjünk a Himivarsejt alpári kifejezés. Bemegyünk ezekbe? Megpróbálhatjuk, csak azért vigyázzunk. Elővettem a stukkerem. A tuktukot belemegy a vízbe. Szarok rá, van ott egy másik. Ja, habzsidőzsi van, bocsi. Fú, mindjárt behúgyozok. Ezek után muszáj elmennem pisálni. Ezt klippeljétek ki, srácok, légy szíves. Itt vannak. Hol van, hol van, hol van? Bazd meg ott. Ez faszakör Honnan volt. baszta? Ott van, ott Alikán, van. vigyázz magadra. Hol van? Be Lépcsőnél van, tudjátok ott, elővenni? ott. Honnan a büdös picsából lő ember? Most ott van a kocsi mögött már. Meg egy benne a házba. És mindenki halott. Aha. Ember? Azt klippelte az, hogy húgyoznod kell volt. Kösz. Nagy király vagy. Kijött a házba, tesó, kijött a házból, átmegy ebbe a házba. A másik az felszedte szerintem a csapattársát, és így fut. Most meghaltam. Kúszok felé, Dolikám. Itt, aj, de jó spotom van, tesó. Itt jön, Oli, itt jön, itt mellettem. Telibe rajtam. Volt. AK-val. Fú, na. Beledizek, de el kell mennem pisálni. Következő meccs csak meg kell nyerni. Ezek a magyarok voltak. Meg kell Igen. nyernie. Meg is fogja. Lehet stream sniperek. Amúgy. Az volt nagyon meccs, Szabi. Na, mindjárt jövök. És egyébként, srácok, chat, nyugodtan terjesszétek a hírt, hogy a ágyból streamel. Vesen lát. Mert is ládákat ma te. Nyitok egyet. Valaki ne. Anyját, tesó. Tudunk egy medúzát. Chat! Trippeljétek ki. Figyeljetek. Megint van, basz. Rossz Nézd. Én most nem medúzát nyitok, hanem ilyet. Aki terjeszti, hogy Mate streamer, az menő. Így van, egyetértek, tipmi. Ja, Poti vagyok. Ja, azt terjeszted. Mate stream. Jól tudom, Tipmix Davesz Hello! egyetemre jár. Egyetemi csoportba be is lehet Szevasztok. akár küldeni, hogy streamel. Egyetemi lányok. Majd az oké. Szavasz világtestem, akkor minden jót kívánok. Bulást, majd az oké, rendi csak, szia. Melyikőtök TikTok? Én nem tiktokozok, a Simon Boldizsárnak a sztoriát nézem. Ezt mondta, majd beszélünk. Oliver, melyik... Várjál, te most láttad az első 3 részt a Star Warsból. Nem, én úgy csináltam, hogy én először megnéztem a bajos árnyakat, pedig utána láttam, hogy amúgy nem így kéne megnézni. Úgyhogy akkor megnéztem a 4., az 5., a 6., és most nézem a 2. részét. Hallod már? Va, Hogy a tetszik? fognak támadni.
nagyon jó eddig, amúgy nagyon tetszik eddig. Komolyan tetszik. Idéhoz Aha. akarsz ugrani, Mate, a modern házakhoz? Én szívesen ugrok oda. Ha ti is akartok, akkor... De Álltunk a ugorhatunk, modern csak házakhoz. Szerintem a második az a legrosszabb. Igen. A 9. Mert? mellett. 9. Hát Meg nem 9 tudom. mi a baj? 9. Mindent bele akartak sűríteni egy filmbe, ami 2,5 órás lett. Nem egy olyan hosszú film. És a CGI jól elmaradt attól, amit én vártam. Történetvezetés is. És egy gyűlölöm a Ray-t. Mi bajod van? Amúgy ez ki? Ez hogy a faszomba kerül a képbe? Hát az a Palpatine-nak a lánya? unokája. Palpatine-nak az unokája. Mate, ez Tehát jó lesz igazából így? kurvára semmi köze nincsen a... Semmi se. A Palpatine már régen meghalt. De mégse halt meg, mert felé lesz. Na mindegy. Itt. Aztán amikor a végén... Csoda Buda. Igen. Mondjad. A végén, Mondjad meg. amikor a 9. rész végén azt mondja, hogy Rey Skywalker. De most ne spoilerezz már, faszi. Amúgy tényleg fasz meg. Streambe! Nem csak Ez- nekünk, 11 embernek. De nem, tehát ez benne Még volt. annyit sem mondott, hogy spoiler veszély, vagy valami. De nem, ez benne volt az előzetesben, ez nem Figyelek, spoiler. Oliver. Meg ezt tudja Hát én nem mindenki. láttam az előttest, rakjam abba De nem, ezt Buda tudtad, orrodba. de ez nem egy spoiler volt. Ha nem. Ez nem spoiler volt. Gyere, Oliver. Én amúgy lootalok, tessékém. Végig Lootolj te is. behazudtam, végig behazudtam ezt az egészet is. Meg se történik. Kap be, Mace. Ó, ma te nem baj. Csit hagy a faszi, érted? Mondom neki, hogy lootoljon ő is. Rét hagy a Mert én falba. itt akarok lootolni, baszt meg. Ez akkora probléma? Nem. Bazd meg már, hogy faszom. Hí, megint kapsz a micitű. Most már nem nézi, mert tanul. Ajaj. A K9. Akár bejátszani. Mondjátok meg a Máténak, hogy játszom. Ma te mindjárt megtanít mindenkit, kezdjük be dudálni. Azt hiszem. Hol a Brébe van a lépcső itt? Ember, ezt a ratyi lootot, ami itt van. Na mindegy, szóval nem tetszett. Hét az meg kibírhat. Ez tényleg elég ratyi eddig. MP9. Ez jó lehet? Van nem repair kit. Stranger MP9? Thingsről mit gondoltak? Uff. Nagyon Nekem- szeretem. Ennek én is gecére szerettem az első 4 évadat, az 5-et még nem láttam. Baszki. Kár, hogy nincs itt a Mici. Nagy hiba, tessékém. Hát mondhatnátok neki, hogy az ő hibája, mert ő nem akarja velem Na most azért megnézni. mondani is fogom. De velem megnézheted. De azért, mert akkora fan és nem akarja, hogy izé? Vagy miért? Nem szereti egyáltalán. Ja. Én egy kibaszott izé. azt. Én nagyon szeretem azt. Szerintem is geci jó. Chat, ti mit gondoltak a Stranger? Ura. Ez tényleg elég ratyi. Fura. Amúgy ezt Fura dolgok, aláírom. hogy lehet, hogy Ezt fura? aláírom. Mit ad? Mit ad init? Geci, én feladom ezt a helyet, Mate. Többet ide nem ugrok.
Nekem egész jó. kurva jó a loot. És mit gondoltok mi a faszom a neve? Vágjátok, ahol ilyen nem szigeten vannak, de ilyen olyan flash, az. Csoda. Na én azt megnéztem, Outer Banks. Nekem az Ezt egyik kedvenc megnéztem. sorozatom. Azt megnéztem ilyen 14 vagy 5 évesen, és így odáig voltam érte, és valamikor újra akartam nézni, és geci szar. Vágod? Nekem Számomra az egyik nézhetetlen kedvencem. volt. Fú, én imádom. Az az Aha. életérzés, amit nyújt ez a sorozat, az páratlan. Maderink. Amiatta is, igen. Igen, Máté, igen. Hopp, és akkor most mindjárt Luca szól, hogy ajaj, hogy azt nem itt kéne. Nem néztem azt, hogy író, vagy nevető, jelent. Hú, átfűztem itt. Nem mondjátok már, hogy bazeg nem megy át egy kibaszott autó a tuján. Nálatok átmegy? És úgy, mint a húzat. Menjünk a Szóval ez körbe, faszik. Két személyes. Nincs sniperem egyáltalán. Nekem sem. Semmi Nekem DMR-em. most már van. Nekem van. Ja, itt Ez egy így mini. marad én. Itt egy mini. Ó, de jó! Futok, tesó. Gyere, kókusz. Itt egy Dragunov. Ja, most már van. Ja, ez nem is Dragunov volt, basz. Úgy érzem, hogy Ast nem szereti az Outer Banks. Banks-t. Jól érzem? Ast. Nem mi baj van vele. A faszom nagy delay, ami van a Twitch-en. Mit a Scarborough. Nem is az. Ja. 200 bitért hátra szaltóznál? Nem. Igen. Nem. Máté, nem ezt kell mondani. Nem, 200 bitér nem, viszont 1000 bitér nagyon szívesen. Jön ki Jó idén eset, a, hát, ez. jön ki idén a Nolan filme, Odyssey Nagyon be film. kéne menni Nézni a- fogod, Máté? Mert kurva messze van. Nézni fog. Srácok, ti nézni fogjátok? Micsodát? Odyssey-ját, Christopher Nolan. Benne van. Sincs. Én mindenféleképpen nézni IMAX-be. Mert IMAX kamerával. Olyannal, ami... Tehát nem lehetett egy megadott időintervallum. Hallod? Mehetünk. Hosszabb a film, mivel Azt a kocsit, azt... túl fognak húzd már, melegedni. azt hozzuk Gyere, elő. Túl fognak melegedni a vetítők, hogy sokáig mennek. Mondjuk pont én ülök a Buda mellett, ezt akartam mondani, hogy Fox, Matyi, mi jók vagyunk. De hangosak, bazd meg. Attila beírta, hogy hashtag nohomo, és a chat, az automoderátor nem engedélyezi, hogy ezt beírja. Merre menjünk, Oliver? Erre? jelöltem. Ott nem amúgy te neki. megengeded azt, hogy legyen egy behind the scenes videó a forgatásról? Persze. Na srácok, 2 hét múlva Szép. első alkalommal csetel. BLG HLC. Hello. Hello. Szóval jövő hét, utáni héten jön a utolsó busz behind the scenes videója. Bizony. Remélem várjátok már úgy, ahogyan a kisfilmet.
Utolsó boost. Főszerepben Fox Matyi. A Megálltatok? busz visszatér. Valami 3-as Egy nagyobb mini. szkópot, ha láttok szó. Hát az a baj, hogy ez Nem nekem is hat- kéne. nem, Pali. Kocsi. Kocsi. Elment egy Jön ide a 6-os kocsi. mellett, Mate. Itt egy 4-es. Istenem. Basszus, most fog kezdődni a Barca meccs. Szavaztok srácok, majd beszélünk. Már tényleg el fogsz. Nem mehetsz el, nem mehetsz el. Szevasztok, amúgy én szevasztok, ezt- majd de- beszélünk. Amúgy én ezt teljes mértékben megértem, mivel én is elmennék. Azért nem mehet el a Zoli, mert a Mátén ki volt akadva, hogy komolyan ezért megy el, mert Liverpool meccs van. Amúgy tényleg, ki volt elakadva. Ezért megtehetném most én is. Igen, és én is megtehetném, hogy kiakadjak, de nem teszem meg. De nem is akadtam ki. Na mi van? Nincs itt senki? Menjünk tovább, kocsi. Kire lősz? Már csak azért Hát is itt mondom, ment mert egy kocsi. nagyon messze van a kör. Hol van a másik kocsi? Ott van a... Faszt itt, nem itt. 6 néző maradt. Szegény én. Itt hagynak engem. Nézőim. Nézők, remélem, hogy élvezitek, amit láttok. PUBG-t. Gyere, pocó. Már megyek is. Ajaj! Bazd meg! Mehetsz? Mit csináltál? Bocs. Kicsit elbabultam. Ez autó- Nem, hátrafele néztem a karakteremmel. Sárgán álljatok meg. Uha. Oksika. Az a baj, nem ránk fogsz Lehet, szűkölni hogy a most kör. teszünk egy kerülőt, mit szólsz hozzá, Oliver? Lőnek, vigyázzatok majd. Honnan? Erőltem. Nincs FPS-em. Most nekem sincs valamiért. Megért ez a buzi nagy városba, az meg azt elment az összes FPS. Itt egy Scar, meg egy 6-os scope. 6-os scope? Aha. Jaja. Örülök neki, Kire élvezem. lősz? Kire lősz? Jelöld. Haló! Jelöltem, hát Rá. Aha, itt közel. Engem lőnek, bazd meg. Nyilván. Valahol innen is lőnek. A felől. A boti rád lőnek, nem? Ja, nem, ez a Mate, bazd meg. Na jó van, tessék, én darálunk, azt kell, hogy mondjam. ennyi. Jó, de figyeljetek, mert itt hátba is. Igen. Ott jelölök. Erőltem. Kinéz, meghal. Közel? Hát ahol jelöltem. Nok? Valakin akkor. Itt megy egy kocsi. Ott ment Szép. el egy kocsi. Motor? Megint messze van a kör amúgy. Kocsival kéne megint. Egyetértek. Akkor menjünk kocsiba. Be is mehetünk amúgy. Itt valahol rajtam. Igen. De hol? Merről, azt nem látjátok? Nem. Ott! Előttem. Kapott egyet. Azt akkor daráljuk le a gecibe ezt a csávót Ott. már. Ő Majd mögött. Hol van? Kömögö. Aha. De itt is rajtam. Rád lőnek? Vagy menjünk be a körbe a gecibe? Hát ez a gyereket öljük meg. Ott van, ott van, Igen, ott igen, van. igen. Na. Ott van. Igen. Halt. Szép. Na menjünk akkor. Kő mögött?
Meghalt. Ja. Hány centiméter magas vagy, Mate? Meglepően magas a faszi, csak mondom. Metsz? 186 centi vagyok. 186 centi. Boti, te hány centi magas vagy? 1,90. Oliver, te hány centi magas vagy? Hú, nem tudom, én is 180 körül. Buda? Én 2 méter 60. Mit szóltak Nem ehhez? a pénisz méretet kérdeztük. Ja. 3 méter. Itt állj meg valahol. Megfelel. Tökéletes, pont erre Várjál, gondoltam. tesó. Én is 260 vagyok, azt írta akkor. Lőnek, tesó. Nem igaz. Fornás Nem nekem tudom, 174. Srácok, Menjünk tovább, kéne kocsiba, visszajönni. Gyere, menjünk tovább. Már mi történt? Metsz? Miért adtatok meg? Hát azért, mert Buda felrejtette az autót, bazd meg. Ah, Ez nem így van. meg se lepődök, őszintén, meg se lepődök. Köszi. Ennyi elég volt, köszi. Ez nagyon szar. Ja, amúgy elmehetnénk innen. Szar, de legalább... Nem tudok sehonnan píkelni, bro. Úristen, Én mi elfelé ez a tudtam. fejes? Én is azt néztem. Milyen fejes? Egyes is. Itt egy skines mini. Az meg, most nekem is ugyanazon kell ez a baj. Ez ide jól néz ki. Ma te, gyere ide hozzám, Léci. Oda? Fel lehet menni? Nem tudom. Szerintem úgy igen. Igen, ott. Ott. Zipline. Fölmenjünk oda? Na, ez a baj, nincs benne a körbe. Kiugrott a csávó, itt van fölöttünk. Hol? Egyet kapott. Abba a házba jött. Rájuk durranunk? Hát... Szerintem várjuk inkább le őket, nem? Kéne. Mindjárt jönnek, 50 szek. Attila megkérdezte, hogy mi az a pénisz még. Ó. Kérdezd meg anyukádat, Attila. Ezt kikecsigetem. Gyertek vissza, nézzük őket, hogy mikor jönnek. Srácok, ne hagyjatok egyedül, geci. Én itt Az, hogy nem vagyok. maradjott egyedül. Nagyon feldurrannék ennek a háznak a tetejére amúgy. Én is, ez a baj, semmi értelme. Jön Ja! a izé. Nem is az Attila kérdezte, bocsánat, csak pirossal volt az ő neve is. Elment motorra. A... Tipmix Davesz kérdezte, bocsánat Attila. Ja, Tipmix Davesz, kérdezd meg anyukádat. Kérlek szépen ne hagyd itt a chatet. Örülök neki, te itt vagy mindegyik streamemen. Kedves vagy. Aktív. Ő Hát vagy. gyere. Ja, nem is ott vagy, bazd meg. Semmi, sorry. Ne haragudj. Most akkor elment a kékről a tag motorra? Aha, szerintem igen. Menjünk be ebbe a körbe, gyertek. Ja, Kocsival? Ne. szerintem már nem kell itt. Át vagy. Hát vagy de. Az a baj, hogy a budus kinyírta az egyik kocsit. Nyugi van, az még teljesen jó. Ide gyertek be, most maga akartok kocsizni. Illetve srácok, a Nem jövő most akarok héten, kocsizni később. R6 stream lesz, ott félre és Hol? Sárga. hallatok? Hol mondtam? Igen, Itt vagy, Mate? gyere Azok- be, Mate. Történt. Elmentem. Az nem jó. Ott vannak ketten, geci. Narancson. Így már innen, Mate. Narancson, ketten. A nagy ablakon nézegetnek ki. Látom. Közben meg itt telibe mögöttünk is megy oda. Itt a tök közel. Itt vannak. Ott vannak. Hol? Narancs. Ott futnak. Most már elfutottak abba az irányba.
Nagyon lovas az a tagodban. Narancsom? Aha. De itt mögöttünk futottak zöldnél. Ott vannak még mindig. Narancs. Kapott. Ja. Ott van a fa mögött, narancs fa mögött. Azt a kurva. Ha itt van, ház mögött, srácok, közel vannak hozzá. Még mindig ott van az ablakból a faszi. Kapom valahonnan. Jelölök. Ott. Azt a kurva, Hol itt van? hagytunk egy 3-as military vestet, nem szar. Jelöltem. Ez nem jó. Kibaszottul baj van. Lehet minden oké? Lehet, hogy húznunk kéne a faszomba innen amúgy, mert... A kurva kör. Ott jön, itt jön, vigyázz! Milyen cucca van, tesó? Milyen cucca van a faszinak? Jöttök? Ott van, Nem Illenám kell. nekem is. Meghaltam a megölte? körbe, felszedtek? Ott van, ott van. Oldalt nem tudod. Soha nem foglak tudni felszedni, ne haragudj. Hát de miért? Hát hogy szednélek föl, bro? Nézd már meg a HP-mat. Lelőttek, Boti? Az jó. Nem, meghaltam a körbe, tesó. Ja. Ember, ezt a szopást. Második csávó olikám, aki ott volt. Ez mi a büdös faszomat túlélt? Ma te azt mondta, barátnőm beköszönt, azt nem is köszöntél neki. Ő volt a BLGHLC. Fogalmam sincs. Valódi Neki utca köszöntem. akkor, Hát Köszöntem. Neki köszöntem. Akkor sorry. Szia Luca. Már nincs itt. Megsértődött és lelépett a gecibe. Hoppá, Attila is now following. Egy követ. Megint elmentenek. Előbb nem értem, mi történik. Most még itt az én netemet szaroztátok, bazd meg. Kiszoroztattam a teret. Én biztos is Például szaroztam. De hát figyelj, te neteden el se indulna a stream. Az a baj. Az a baj. De te sok kinek vannak itt problémái? De nekem Most legalább csak az a megy. kérdésem. Hisz, hogy lelked legalább De megy, most nekem is azért megy. ilyen. Azért ilyen, mert valami javítást végeztek a hét. Nem Müller, dobtak vissza Elias, rendesen? Müller, Elias, halló. Was geht? Gét tesó, de mindegy. Was geht? Ez mit jelent? Vázgét, mi is. Minden oké, minden oké. Pörög a stream. De németül szólj hozzá, bazd meg. Alles Ja, gut. tényleg. Mondjad neki Alles, németül. alles gut. Ich bin Mate. Und Wir machen PUBG. wir machen PUBG. Spiele PUBG. Gehen. Hova géhen? Na? Aus, was ich hab's nix verstanden. A Máté milyen nyelven beszél amúgy? Kérek szépen ezt klippeljétek ki, Én úgy hallom, hogy drága követők. Nagyon szépen köszönöm, aki. Mit hallottál, Buda? én úgy hallottam, hogy ez holland. Tut mir leid. Bázsik Buda, ez nem holland volt. Ja, Nem holland volt, de nagyon vicces volt, mit mondtál, szóval köszönöm szépen. Hú, bazeg Cox Matyi, hova ugrunk? Bazd meg nem tudom.
Mindegy, tesóm, akkor odaugrunk. Azd meg. Nincs mit tenni. Arra a pár házra leszünk? 4-en? Kiklippeltétek? Mindenki engem követ? Én nem. Én van jó. De miért ugrottok, Geci? Hát ez volt be... Elbambultam, bazd meg, ezek a majmok meg engem követnek. Hát ez nagyszerű. De tesó, itt benne vagyunk a körbe. Te már nem? És Lootunk kettő is, ház jó, van. nem? Kettő Nekem meg ház van, három feltudtam lesz, emberre. nektek meg nem. Kettő ház van, egy ember. Tudod mi? Engem nem érdekel. Attól félek, hogy a vodot különböző részekbe. Hát csináld már Jó, ezt tesó. velem, Mi nincs bele lőszer. Nekem sincs, az a baj. 18 Hát, jó helyre ugratatok volna. Hát ez geci jó. Valút. Jó lesz, nyugi van. Oda nincs lőszerem. Ja, hát az nem jó. Egy M4-em. Tesó, nekem meg ez a Berry gecim van, vagy mi a faszom. A Berry az jó, akarsz cserélni? Nem kösz. És Mizu chat. Mizu. Milyen eddig a stream? Kannst du ein Moderator geben? Moderátor az moderátort Moderátor. jelent. Kannst. Na várjál. Az A tudsz. Müller Elias, szerintem az Boti, az te vagy, nem? Nem, tesó. Én játszok, futok épp a izével. Most engem befékelsz ezzel némettel. Most kaptam Clash Szerintem- Royale-ban, úgy nem fényes ez. Clash Royale, ja. De Az azt meg azt értem, hogy azt mondtad, hogy most kaptam Clash Royale-ban. és Hova mész ma? Ja, ahhoz a házhoz. és a stream milyen? Értem, hogy Clash Royale-ba kikaptál, de... Ezek újra. Jó van, lehet, hogy a meccs után kinyomom azt. Felbasztam. Mert... Jaj, bocsánat. Még nem is szólt előtt. Az meg... Kurva életbe. Geci jól úton van amúgy. Ez egy nagyon underrated vicc volt. Kéne egy backpack, de nincs backpackem. És az gond. Az gond, ha nincs backpack. Itt van. Adnak? Hol? Ott? Hol? Jó, bazd meg ott. Ez egy kettes. Kéne nekem 9 is. Geci 3-as Van. scope van, meg 4-es. Duran a dot. Szevasztok, srácok, majd beszélünk. Na hello, hello! Faszi. Jön egy kocsi. Bazd meg, Máté, kurványa. Hova repülsz te sikén? Hozzátok az meg. Mi szkópom? Állj be, Ott Semmi. hagytam egy 4-est, ahol vannak a srácok. ott. Hát Na, oda már nem biztos nem megyek le. állj be. Pocak. Pocak, Jocó. Ja, nekem szóltok? Jó, mindjárt megyek. Ez itt Itt lootolva egy van, hármas. tesikém. Amin vagyok? Nem? Nincs lootolva, tesóm. Szóval nem tudom kilőni a Mátét. Húha! Máté.
Bírjál már magaddal. Meritek a Dancing the Moonlight. Itt egy 3-as backpack. 556-osok, vagy 556-os kéne nekem. Nekem is csak az kéne, az van belőle 70 darab. Húha. Nem állok túl fényesen. Tudod mit akkor? Így. És így. Akkor én már el vagyok így. Jó. Nekem scope kéne. Ez is jó lesz. Amúgy jó, hogy szóltál akárki is vagy, aki itt volt ebben a házban, de mindegy. Én szóltam Faszi, hogy hol találta. Mit? 4-es szkópot. 56-osból tud nekem adni valaki egy keveset. Nekem is az kéne, van belőle 70. Nekem 40. Mindkettőm azt nyomja. De most itt... Ja, de itt is bazd meg mindkettőt voltak. Tesó, valami 556-ot nézek én itt a falu szélén. Kurta Hogy kocsma. vezessek ma te létszi. Összesen. Azt a kurva, itt van 2 mini. Oliver vezethet. Most Nyák picsáját akkor. várjál. Nem kell mini? Nekem igen. Ott van, jelöltem a narancs. Lőszer már nem volt hozzá. Honnan lőnek? Kire? Ránk lőttek. Jó vagy, Van Mate? 556-os. Meghalt? Dehogy is. De honnan lőttek? Sárga, sárga. A tetőn Ott van. tető. meg Ott. Hol? Melyik tető? Ott. Most már nem. Azt meg. Ci. Ua. Ez kurvára nem jó, geci. Honnan lőttek? A ablakból. Ott az Egy ablak. knock. Ablakos? Az. Aha. Jövök rád, Oliver. Hílelek, most hílelek. Én is jövök. Itt van, fut be, Oliver. Na, Segíts! Te vagy. Gyönyörű. Állj meg. Szép. Állj meg. Köszi, szép volt, Botti. köszi. Szép volt. Jön csapattársa. Védj minket. Igen, védjél, Botti. Itt van. Egy knock. Hát ez baj. Na, de... Pocolyocó, te ilyenkor mit csinálsz? Bazd meg, ezt elhiszed? Azt a kurva pocó. Hol jártál, bárány? Tesó, eddig mit csináltál? Recskáztál Híleltem, sarokba? geci. Veszettek Ez minket. szép. Megpróbálunk. Itt van Az a meg. városban. Ja, bejelölöm. Persze, Hát ez baj, ott őket. nagyon sokan vannak. Megpróbálom, de akkor kitözzel. gyere velem, tesó. Várjál, tesóm, bekövetkezett. Geci, hílel a faszi. Ki hílel? Hát a pocó. Azért Pocak. a meg. Hogyha szétbasznak, akkor mit csináljak? Baszod. 2 helyről jöttek ránk. Hol van ez a hílelős? Kék. Hagyj vezessek én, légy szíves. Köszi. És hol van? Mire megyek? Kék. Ne fordulj meg Hogy egyenesen. sokan lesznek, az biztos. Igen. Szerintem. Jó, nem állunk meg. Ezért valaki majd fedezze a másik. Kinél vannak a Én szedem őket. kb. 14 másodperc, szóval Azt a kurva élet. Menjünk gyalog innen, menjünk gyalog. Rád lőttek? Aha, ránk lőttek. Ez fasza lesz. fújj el, pocó. Fújj le. Azt akarok, tesó. Lehet, hogy meg kéne várni, hogy beszűküljön a körtesó. Nem.
Ez jó lesz. Ha előnek, ha nem. Ez jó lesz. Próbálom nézni, hogy mi a picsa van, de nem látok senkit. Nem lő senki rá. Nagyon nagy vagy. Azaz 10 másodperc, nagyon szép. Ügyes voltál, Buda. Durranjunk Visszaessünk vissza a oda. útunkra? Aha, essetek vissza. Ott 4 ember lootja van. Meg menjünk vissza, pocó. Itt vagyok, már. Már te majd előbb már belétsz, hogy mikor essünk. Jelöltem. Kéne még... Jú, Azt a kurva, de beszórtam, tesó. Ez mi a geci Yes! volt? Nem tudom, de nagyon megijedtem. Hova mész, tesó? Ide közelebb állok. Volt M4 meg mini? Melyik házba döglöttünk meg? Tesó, abba. Tesó. Ja, Nem, ebbe. Nem abba, ebbe. Köszi. van itt minden, tesóm. Van ammó is. Minden, Ne. ami kell. Minden, ami finom. Van Hát. nálam 12 izé. Tehát minden oké? Írjátok be, hogy szép volt. Jönnek rám. Honnan? Nem. Itt van valahol 9. 70 felől. Nekem 9-es izét kéne, baszd meg. Minit. De Geci, hát ne lootalj már ilyen gyorsan, basszom azt a duda orrodat. Mi Kurva kell élet. neked? Valaki felvette a jammer pack-emet, bassz meg. Nem vettem. Még se. A saját lootomat vettem. Nincs mini? Itt van 4 darab izé. Jó, hát akkor First. ne válaszoljatok. Mit Nem tudjuk, válaszolunk, tesó, bazd nem meg? tudjuk. Hármasnál nagyobb scope. 4-est hagytam ott. Hol vagy? Most átjövök hozzád, még sokan vagyunk már látsz. Hol a pléből vannak az emberek? Nem tudom. Aha, Elutálom ezt a hangot. Kívülvé. valahol templom. Ott vannak templomnál. Templom. Nok, templomnál. Hol van? Ott van a narancs mellett. Itt balra, itt. A nokkos. Előrébb megyek, jó, oda. Ó, nem tudom bevégezni, ez a baj. Menjünk mi is. Menjünk arrájuk. De ne ugorjunk le. A sikém. Itt van valaki. Meg ne fordulj. Geci. De szopjatok le. Hol, Mate, hol? Ebbe a házba. Hol oldalt? Arra fele. Meg... Kire lősz, te sikén? Sárga. Jövök ebből az irányból. Tehát mivel nincs hármas nagyobb scope-om, nem találom el. Smoke, itt smoke van. Ja, ott volt a nokkos. Ott a csávó befut abba a házba. Ott jön a kör. Itt vannak mellettem. Merre? Ezt nem hiszem el. Ott van kocsinál hátul. Meg egy közelebb. Nokkos. Szép. Innen. Ott van. Honnan?
Az fent, itt fent, jelöltem. Most jön lejött, megy. lépcsőn van. Szép. Szép. Nyomjad már, mert kitette hülye fasz. Szia, Mate. Te még élsz, tesóm? Aha. Futni kell, nincs mese. De csak megnézzük, mi a faszom van náluk. Hát de én már nem tudom. Az a baj, nem tudok neked, Olikám, hozni cuccot, pedig itt van 4-es scope. Én tudok, hol van. Ott van a rózsaszín ruhás tag, ez a Máté, gondolom. Azon már neked tesi. Köszi. Ne basszol le senkit, most kérlek. Köze. Ott van. Na, Hozom már, fánál. hozom. Bagol. Szép, Halt. szép. Tesi, itt van, ide hoztam. Nézd. Itt a Ott négyes. van még a fánál. Szóltok, hogy ki kell heal. Egy Meghalt, tesóm. Vagy van másik? Szerintem ott van. Ez te is. Na Mizu chat. Mizu chat. Meghaltam. Van ilyen picit szomorú. Zenét kérni? Lehet zenét. Szeretnél. De. Ha innen. Hol stream eddig? Nézzük, hogy közben a ganget játszanak. Milyen PC-d van? Kérdezik azt, hogy PC-d... Van benne egy RX 570 kártya. Ryzen 5 2600 24 GB RAM. Valami tab benne. Kapcsolat. Tök faszak is. Nem szép. Na menjünk vissza a ganghez. De szarkozin vagyunk megint. Kocsi. Valahol nem. Az mi a faszom? Ekkorát ugratott ember, mi a fasz? Én lehet, hogy be fogok nyomni egy medkitet, mielőtt beérek a körbe közvetlenül. Az nagyon sok idő, inkább egy first aid használj. Ott megy a kocsi. Turkol nektek a chat. Köszi, chat. Thank you, chat. Menjünk rá a házra. Meg fog halni. Valami healt, basz be. Ja, meg vagyok. Tesó. Jeben vagy. Meredek. Jeben vagy. Van kocsi egyébként. Ott jönnek, tesó, ott jönnek. Ott, narancson. Az hogy láttad? Be a meg? körbe. Tesó, ilyen vagyok. Én megyek el innen hílelni, az meg. Nincs semmi híle. Ott ez a Fel tudtok kamuflázsos szedni? köcsög. Nem értem be a körbe, fel tudtok szedni? Megyek mindjárt, felhílelek. Jövök. Akkor menjél. Getting over. Rászállnom magam. Ez egy kicsit Arra közelebb befizetek. húzhatnál volna, tesikém? Köszi. Szívi. Vigyázzatok, Van Menjünk híled? kocsiba, vagy 30 menjünk szek. kocsiba. 30 szek. És nincs idő. Van hílet, tesó. Van. Gyertek, menjünk kocsiba. Várjál, ha tillejek egy picit, egy percet várjál még. Beértek azok a köcsögök, akiket láttam? Nem tudom, én nem láttam senkit ott. Te láttad, Mate? Mehetünk. Nem. Téged néztelek Ha végig. menjünk, jelöljél. Nézzük a játékot. Hát a körnek a széléhez. Ide kéne valahogy jönni amúgy, szerintem.
De lehet, hogy ott De itt lesz. szerintem itt állj meg majd valahol. Az is jó. Jó, mondjátok, hogy Itt hol. a kőnél, Valami itt, kőnél itt, van, itt állj kőnél. meg, itt állj meg, Az, itt állj az, meg. az. Nagyon szar helyen vagyunk megint. Szerintem. Ott durrogtatnak a házba. Itt egy. Várjál, ez nem jó, nem jó. Ajaj. Nok. Tudtok szedni? Mindjárt, tesó, mindjárt. Szedd le. Ezt. Köszi. Itt jön. Nagyon lovas, bro. Azt meg. Ott van mögötte még egy. Megvan. Nagyon szép. Szedem. Fox, Matyi. Szóval, hogyha kell heal, faszikám. Teli vagyok, mint a kurva anyja. Jó. Na jöhet akkor, hogyha tele vagy, mert én nem vagyok tele. Mindent kapsz, tesó. Lószartól, tyúkszartól a repülőig, faszikám. Kibasztam ide. Nem tudom mi. Kell-e, nem kell-e. Köszi. Van Kurva 556-otok, szar, srácok? meg Mert 67 Nekem van. van, adok, gyere. Mindjárt pillanat. Kidobtam. De jó vagy. Megnézem a lootot. 8-as scope. Itt egy 6-os scope rajtam. Nekem is van. Maxos jammer pack, és mi a fasz? Az Ez van hogy még olyan- egy, ez van még egy, ez nekem is kéne. 56? Nem. De itt van egy 91-es, az tök faszadni. Jó, akkor vegye fel a Buda. Vedd fel. Itt van. Meg volt nagyon sok heal is, meg itt egy 6-os scope, hogyha kell valakinek. Valamelyik. Heal. Ott a tag. Lőd. Pont nem látom a falától. Mi a faszom? Hova mozog? Ott fut. Kapja. Nem jó. Hova tűnt? Meghalt. Mert a másik ott van a domban. Melyik dombon, tesó? Jót néz. Ott. Egy valahol ott van. Én is át. Egyedül van. Ja nem, ketten vannak. Úgyse szednek le minket szerintem. Tesóm, azért. Bármi benne lehet. Azokat nem mi dobáljuk, ugye? Nem. Hát akkor lehet, hogy amúgy ez 2 szóló. Lehet túlélte a Hagyjuk őket csávó. játszani. Lehet túlélte. Valószínűleg Hagyjuk amúgy őket túlélte. játszani. Minek? Nyilván, geci. Hogy több Ott helyen van, legyünk. Az. Lehet megpróbálok oda közelebb menni. Ahhoz. Olikán fele kéne futnunk. Jelölj, tesóm, jelölj. Rajtam. Jövök, tesi, jövök. Szép. Na és az utcsó meg ott volt itt fa fele. Itt a kő mögött. Gyerünk, srácok. Az kapott tőlem sokat, de szerintem már biztos visszaírok. Ott van a kő mögött. Megvan. Nagyon szép, nagyon Nice, szép. GG. Nagyon szép. GG. Ez jó meccs volt, nagyon. Nagyon szép volt, srácok. Ügyesek vagytok. Nem gondoltam volna, hogy pont ezen a sötét pályán fogunk nyerni. Kugli Kocsma írta, hogy GG, üdvözöllek téged is, Kugli Kocsma. Hát te se 8 killed lett. Nice. Gratulálok, srácok, nagyon ügyesek vagytok. Köszi, Mata, cuki vagy. Tesikém, csak chat is. 100 damage lett több neked, és nekem csak 3 killem lett. Ilyen ez a játék. Ez a második. Nekem nem? 4 asszisztom volt, és 4 Ez a assziszt. második kör volt, nem? Vagy már harmadik? Nem tudom. Első win streambe? Első win.
Ennyi. Klippeljétek, srácok. Klipit. Kinek Nem engem néztél közben. Lehet, téged néztenek. Na jó van, Figyelj, fasza. kimegyek pisikálni. Megyünk még? Hát, Persze mehet. Láda nyitással meg kéne ünnepelni. Csak ládát. Na. Csak egy medúzát. Mi mit nyissak, chat? Winter, Final, Faded vagy Medusa? Várom a válaszokat. Medusa, Winter, Final, 3 külön. Negyedik dönt. Ha van még egy. Jó van. Final. Google kocsma azt mondta, hogy Final, szóval. Itt is vagyok. Ó, hát ez jó szar. Jó szar volt. De legalább van végre K2. Nem olyan rossz. Mikor Mi? lesz Valorant stream? Nem rajtam múlik, én bármikor Valorantot. Akkor kimúlik. Rajtatok. Ezt hittem a nézőkön. Nép akar, vagy mi ez a chat akar Valorantot? Akartok Valorantot, chat? Akkor lesz hottabb. Akkor lesz. Lesz. Valorantot akartok? Akarunk. Akkor lesz Valorant. na jó van, ez gyors volt. Gyere, ezek veletek egy pippantást. De tessék, Kéket. most nincs nálam Mici, nem? Nincsen. Pesten van. Dólóba jöttél haza. Aha. Nem unatkoztál. Tesó, én arra jöttem rá, hogy meg kell nyissom a Reels, tesó, és akkor kell bezárjam, amikor hazaérek, mert így egy pillantás alatt elmegy. De kajak nagyon para. Na, hallod, Mate? Készeztél? Végig. Szerinted megvegyem, vagy ne vegyem meg? Kártyát? Ha. Nem vedd. Oliver? Milyen kártya? Ja, videókártya. Hát ha úgy érzed, akkor nyomast. Közbazd meg. Ezt köszönöm szépen, ez egy jó tipp volt. Hát most Istenem, hát nem... Viszont tehát nekem ez az utolsó meccsem. Mert Hát... ja, Ja, ez az utolsó meccs. Szóval most légy szíves, gyűjjünk össze minél többen. Adjátok nekem a pozitív energiát. Itt várom. És- igen, adjátok, mert sajnos el kell menni a Máténak. És, Egyedül adja a genget. és úgy érzem, hogy megnyerjük. Ha jön a pozitív energia, ez csak is rajtatok múlik. Te miért nem csinálod meg a izét? Az, hogy rendes facecamod legyen. Rendes fészkemem van. Hát de tesó úgy, hogy ott a játék, hogy a játékba belelógja. Nekem ez így tetsz. Jó. Chat, Éreztem. nektek tetszik? Miért neked nem tetszik? Csak kérdeztem,
De Még tetszik? egyszer. Mondom, kérdeztem. Jó, még de egyszer. tetszik? Még egyszer mondom, kérdeztem. Nekem azt tetszene, ha pucér lenne a streambe. Az milyen jó lenne, geci. Amúgy Tetszene, hogyha puszér lennék. Aha. Lehet levetsz. Szőrös tested látszódna. szerelem. Azt én is adnám. Jó, lehet lesz egy hot tub stream. Jacuzziból. Mi van, csak Közben. tudtak, mind Van. a picsába. És közben ilyen komoly dolgokról beszélünk, hogy az univerzum az hogyan működik. Hú, az durva. Minőségi. És egy eldurrantanál egy izét, mi az Guinness-t közbe? Hú, de szeretem a Na akkor én befizettek egy Guinness-re, hogyha ezen múlik. Jó van, lehet lesz egy hot tub stream, srácok. Ezt klippeljétek. Klippeljétek. Kugli kocsma, külön örülök, hogy te is itt vagy. És mindenkinek nagyon örülök. Külön az Attilának, a Poti vagyoknak, és És a pocónak? a Pocolyocónak is külön örülök. Müller Elias. Ő nem túl aktív a chaten. Ja, bocs, játszik szerintem. Lehet, hogy játszik a csávó. Hát. Én amúgy lehet ide jövök inkább. Én ide jövök. Úgyis közel vagyunk egymás. Valaki megy a narancsra? Ja, Én boci. narancsra megyek. Itt van egy buggy. Ezt elhozzam? Aha, az már. Aki még mindig itt, Itt miért nincs autó, bro? aki még mindig itt van, az egy king. Vagy Ott van ma te Mi? nálad egy izé. Mi? Egy kocsi. Jó, az. Ezt majd durransd. Vagyunk a kör király. Azt a kurva, az ki volt? Attila. Szégyed magad, Attila. Mondtam, hogy nincsen political stream. Charlie Kirk meg egy 3-as veszt. volt. Hogyan békében. R.I.P. Charlie Kirk. Itt van egy Gemerpeg Buda. Mindjárt megyek, kösz. Kirky fight. Még egy 2-es veszt. Hallod, ebben a házban, geci, nincs semmilyen loot. Ez mi a picsa? Ja, jó. Hol a kocsi? Ott volt valahol közeledbe. Nem tudom pontosan, hogy hol volt. SK-s biztos, hogy nem fog felvenni. Ezt már most megmondom. Abba voltam. Ja, Gemerpeg kimész. Aha. Geci, 3 néző maradt, mi a fasz? Aki még mindig itt van, az egy király. És lehet, hogy moderátort kap. Ki van itt? Adjál már Müller Eliasnak moderátort, amúgy tesó. Várom a chatba, hogy ki van itt. Kap is egyből imó. Azonnal ír a Müller Elias szerintem. Poti vagyok. Holnap lesz dolgozom. Átjöttem ide. Hát ez itt gatya szarlók eddig, tesó. Nem is vicc. Nem is. Olyan jó, de... De ahhoz képest kurva szar. Itt mit jelöltél be zölddel? Én 2-es vesztet. Ja. Ha esetleg kell. Hát ez van. Borzalmas alultam. Nekem is. Nekem se legjobb. Ha valakinek kell itt egy kár. Ez meg csak M16-ot találok, nekem az nem kell, bazd meg. Nem kell nekem az M16. Melyik? Hát tesó, Attila, az a... Itt egy 4-es scope Buda. Ó, kösz. Attila, Müller, Elia.
Poti vagyok, fog kapni. 556-os ez az. Ja. Hát itt nem volt kocsi, ahol én vagyok, szóval... Nem? Bolcsikó, valamit félrenéztem. Menjek értetek? Itt van nálam egy. Most látom. 4 személyes. Illetve chat, szeretnék egy Jedi Fallen Order végigjátszást. Star Wars játék. Nem sima. Voltál a jégen, Máté? Ez én voltam, bocsi. Valaki lő. Buda Ki volt. Én voltam, bocsánat, nem direkt volt. Fox Matyi nem jött el, értem? De so, elmennék, de ez nagyon ratyi géplúton van. Lehet, hogy el kell hoznom ezt az alkát, geci. Egy fokkal jobb, mint ez szar. Nem 16. Ti voltatok a jégen, gang? Én voltam, én küldtem is képet. Nem voltam. És jó volt? Persze. Nagyon izgi volt. Ezt nem hiszem, hogy köcsögjáték. Ennyi M16-ot még életemben nem találtam, tesó. Ma te elvisztek még egy kocsihoz, jó? Jó. Vastag a jég amúgy? Aha. Basszus. Gyere, pocó. Majd beszélünk. Megyek, csak felveszem ezt a szart. Chat, Nem, hát voltatok a előzött. jégen? Azt figyeljétek, geci min van. El tudom dugni a izét. Kocsikát. Ajaj, te sikém. Tesó, Az ezt igen. a Dacia-t, ezt hanyagolni kéne. Hogyan- Szép, tesó. Hogyan... De nem lehet beülni közbe, tesó. Gyere, menjünk tovább. Hogyan Mi a szere... ba- Hogyan szerezzünk barátnő tutoriát csinálsz, majd Állj meg, Máté. állj meg. Köszi. Csinálhatok. Azt a kurva mate, majdnem elbasztalak. Itt egy mini. És itt még egy M16, tesó. Én ezt nem hiszem el. Itt egy 4-es scope. Na és jó volt a jég, Attila? 8-as scope. Ismered ezt az Attilát, tesó? Itt egy 6-os Persze, scope. beszélgetsz vele. Azt hittem. 6-os scope, 6-os scope. A 8-ast azt elfogadom, nekem van 6-os. Attila egy jó. És minden néző van. Mata, neked nem kell 6-os? 6-os. Ott tesó, 4-szer bejelöltem, bazd meg. Itt elfutottam át egy csomószor. Lőnek valahol. Nem találtatok egy sima M4-et sehol? Nem. Szép levelezés, szép. Megdúrogtattam egy kicsit. És hol a másik kocsi? Ott van egy 3 autó, tesó. Hospitálnál lőnek. Semmi M4 nincs itt se. De van, ebbe a házba láttam. Aj, de jó. Ebben nézd meg, sárgába. Uha.
Aj, de jó. Köszi, tessikém. Megint Nincs itt van ez a köcsög. Én mindig kéne nekem, hogyha valaki talál. Nekem meg kibaszható 556-os, úgyhogy ha találtak, akkor szóljatok. Azt kell nekem is. Én találtam és szóltam is. Jó? Ja, nem kell bazzák. Azt mondta, be Ránézzünk ezekre itt hospitálnál, hogy mi a helyzet. Aha, Akkor gyertek. várj, Várjatok be egy kell percet, durrantanom hogy- egy izét. Itt van egy kocsi, vagy mi ez? Egy rep. Ez miből van ez a repcsis tag? Ezt szeretem, amikor megindul a gang. Kösz. Kocsi, Így. hol van, tesó? Nokkolt megy a ablakba. Jelöltem. Volt. Melyik ablakba? Nokkoltam Kék. kéken. Bemegyünk? Aha. Abba menjünk. Kikúszott a faszi. Valaki más megölte. Én voltam, bocs. Fönn vannak emeleten. Tényleg? Megcsipte a popómat. Itt volt. Lépcső. Fox Matyi. Hol? Meghalt. Meghalt? Meg. Teljesen? Nem is volt Teljesen. nokkos? De nokkos volt, de meghalt, amiután előttél valakit. Na, megjöttek. 556-os volt benne? De az Olivert nem innen lőtték. Nem engem North felel. Az finishelte be Kurva a anyja, killt kéne is. nekem nagyon 556-os a szó. Ha láttok, szóljatok le, légy. Valaki dobott egy gránátot. Igen, Hol, ezt el is hova? tudtam. Itt van fánál. Jelölt? Ja, látom, bazd meg. Itt van, narancs. Hát neki lőttek. Ó, máshonnan is, North felől is. Kaptál. Durrantást. Nincs itt valahol egy frag, bazd meg. Megnézem annál a csávónál. Jézusom! Mi van? Mate, mögötted, Mate. Kapott, Mata, vigyázz magadra. Azt a kurva, de Felszedlek, budi. bazd meg. Tartsál, Mata. Lement vagy föl, Buda? Le. Én szerintem le. Sárga fal mögött még mindig. Lelőtte a 3-as vesztemet, bazd meg. Szerintem fölfele mentem úgy. Nem tudom. De fingom sincs. Nokkoltam. Szép. Szép. Fal mögött. A fásat, szép. Aha. Ott a másik, jelölök! Ott megy. Megölted? Egy Te 16 fásat- HP-s veszt az... Nem, a mögött van. Geci. Itt van benne a házba! Meghaltam, len van, alsó szinten. Itt van, narancs fele, rajtam. Ott szóztolod meg. A lépcsőnél buzizott. Lépcsőnél. Ott volt, ahogy vagy, tesó. Pont ott volt, ahol vagy. Itt nincs, bazd meg. Persze te. Nagyon lovas Mate. Szétlőttem. Persze, Jó. igen. Szólok, hogyha látom. Ott van. Van még benne Kapott egy a egyet. házba, vigyázzatok. Itt az alsó szinten van még valaki. Igen? Aha, Igen. nem tudjuk, hogy merre futottál. Rám jött, itt van. Fönt már? Igen. Megint megöl, az meg, ez hihetetlen. De, Istenem, játék. Hol van? Itt van fent, itt van lépcsőnél. Gyere Buda, Itt vagyok, itt fasz. van valahol fönt, valahol Ott fönt. volt Buda. Lő. De bazd meg, hol? Ja. Értem már. Bazd Nézd meg, csak kinn a is rabai volt tesó. még. Tudod ki ölt Na, meg kó. engem? Aha.
Ma te, mit gondolsz? Hántol minket a Dakó. Ki volt a Dakó? Mhm. Hát a Dakóról van egy vélemény, de mindegy. A Dakó Marci egy nagyon jó fej ember. Nagyon szeretjük. Évfolyam társunk. Jó fej. Teljesen leégett a Mondd el pokom. 3-szor. Leégett teljesen a pokom, srácok, teljesen. Na jól van, na jó van gang. Örültem, hogy játszottam. is Szevasz, ürültem. szevasz, szevasz. Csókoltatom a sátot. Szevasz, szevasz. Szevasz. Na chat. Köszönöm szépen, hogy megint velem voltatok ebbe a csodás teambe. Szeretnétek még, akkor kövessetek be minden. Látjátok, lemerült a kamerám. Orvosolom a helyzetet, csak pillanat. Kérek, chat. Pillanatot, kérek, chat. Na? Sziasztok! Sziasztok! Jöttem. Szóval, szeretnétek mi, akkor kövessetek be minden platformon. Elérhető. Remélem tetszett nektek ez a mai PUBG. Visszatértem. És tényleg. Figyelmet. Sziasztok! Can I call you Rose? 'Cause your roots have the power to consume me. I wanna plant you in my heart. Oh, so let it grow. I was meditating on love and you and roses, and the universe told me put it in a love song. Won't you love me